A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Köszöntök mindenkit, a mai állomásunk 1995. Ebben az évben indult el a Magyar Televízióban a Zsákba Macska című vetélkedő Rózsa György vezetésével. A rendőrség viszont nem árult Zsákba Macskát. Határozottan elmondták, hogy vigyázzunk magunkra és értékeinkre. Az elmúlt héten szokás szerint nem tétlenkedtek az autótolvajok és kocsi feltörők. Hosszas bűnlajstromuk felsorolása helyett kérem, inkább hallgassanak meg egy tanácsot. Ne hagyjanak értékeket lezárt gépjárműveikben. Ha egy mód van rá, különösen éjszakára vegyék ki a kocsiból irataikat, értékes, a tolvajok számára csábító tárgyaikat. Az első nagyobb havazás megérkeztével sajnos megnövekedett a közúti balesetek száma is. Ezek ugyan többnyire kisebb koccanások voltak, ám akadt komolyabb eset is. Ilyen volt a 19-én történt várkörúti, súlyos sérüléseket okozó gyalogos gázolás, és a hétvégi baleset, mikor az Úrhidai út rádiótelepi bejáratánál S. Tibor ladájával a Latyakos úton megcsúszott, s az árokba borulva ő maga súlyos, míg három utasa könnyebb sérüléseket szenvedett. Ez volt már az Egy Perc Retro, nem sokára ismét találkozunk valahol a múltban. A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.